Laci, fel vagy készülve egy újabb challenge-re? Bizony fel. Jó, akkor hát is még Survival-ben remélem te is abban vagy, és akkor kezdődik is. Már abban is vagyok. Az én blokkom az a lila. Ne, kajak bassza meg! Szóval akkor part 2, hiszen az előző nem volt annyira jó. Jó, végre, most nem. Jó. Most eljössz. És leesett. Na jó, hú. Sárga. Jó, Jó. let's go. Jó, akkor az én blokkom az sárga. Jó, nem. Hát nem a sárga. Akkor az én Jó. blokkom a lila. Jó. Jó, let's go. Az én blokkom az a... nem merem meghúzni, az a baj. Ilyen piros. Jó, nem, let's go. Akkor az enyém is a piros. Jó, nem. Jó, akkor az Szóval én az- blokkom az a... Rózsaszín. Jó, nem? Nice. Az enyém a kék. Jó. Jó. Meghúzom én is a kéket, azt mondod? Nem tudom. Meghúzom a zöldet? Nem tudom. Na válasz egyet, kék vagy a zöld? Hát szerintem nem tudom. Válasz te húzod meg, amelyiket Nem, akarod. válasz te mondod meg. De nem én mondom meg, hát én raktam le a PNT-t. Nem, Akkor húzd meg a narancssárgát. Ó, de nem átoltad figyelj. Nem, Hát vágtam nem. át, let's go. Na akkor én meg húzom. Új. Zöldet vagy a pinket húznám meg. A narancssárkát te is. Akkor... Jó, let's go. Akkor az én blokkom, az a kék. Laci, a kurva! Ah!